Sok szeretettel köszöntöm kedves nézőinket! Mai adásunkban fölelevenítjük a vászói nyári tábor emlékeit, és megismerkedhetnek Fedik János atyával, akinek szolgálata és szíve nemzetiségtől függetlenül mindenki számára nyitott a Felvidéken. Lelkész úr, mikor döntötte el, hogy a papi hivatást gyakorolja majd? A körülmények mennyire befolyásolták ezt az elhatározását? A döntés az nagyon korai, még gyermekkorban. Csak hát, hogy minden kamasz, különböző mindenféle utakat bejárva, aztán az ember szinte mondhatni úgy, hogy elkarlódtam, egy kicsit eltévedtem. Elég sokáig tartott, még visszakerültem erre az útra, talán közrejátszott az is benne, hogy 10 éves koromban édesapám meghalt, aki fő feladatának tartotta, hogy a hivatásomat gondozza. Aztán majd felnőtt fejjel, elég jó felnőtt fejjel, 36 évesen lettem fölszentelve pappá. Kaszovban egy szlovák gyülekezet számára tartott istentiszteletet. Itt Zemplénben pedig, ahol most beszélgetünk, egy magyar misszió indult el. Hogyan él, hogyan működik Szlovákiában az ortodox egyház? A körülményekhez képest elég jól működik, mert meg tudtuk tartani az identitásunkat, nem könnyű, mivel hogy kisebbségben vagyunk. 50 000 lelket számol összesen az ortodox egyház Szlovákiában, és hát elég zörgős, göröngyös út volt az elmúlt években minden ortodox keresztény számára. Aztán különösképpen mióta fel lettem szentelve, próbáltam irányítani a magyar nyelvű ortodoxok útját is Krisztus egyházába, ami kisebb-nagyobb sikerrel, de úgy néz ki, hogy valami eredményt el fogunk érni. Valóban magyar és szlovák nyelven szolgálja az Istent és a keresztény hívőket. Milyen módon munkálja Krisztus egyháza a magyarok és a szlovákok őszinte közeledését, a testvéri egymásra találását? Igen, ez nagyon aktuális kérdés, mert hát látjuk a nemzetek és nemzetiségek széthúzását, ellenkezését. Erre nagyon jó példa ez a hely, ahol most vagyunk, Magyar Szent Mózes kápolnája, missziós egyházközsége. Amikor összejönnek többféle ajkú hívek, ortodox hívek, több nemzetből, mint hozhatnám például tavalyi ünnepet, amikor Romániából, Magyarországról, Ukrajnából, Szlovákiából, és tényleg, mint ahogy a liturgikus szöveg mondja, egy szájjal és egy szívvel ünnepeltük és dicsértük az Isten. Talán azt hiszem, hogy ez egy nagyon jó, Szent Mózes tisztelete egy nagyon jó alkalom és példa arra, hogy összehozza az embereket szeretetben,